Istenem, halleluja. Ámen, foglaljatok helyet. Nekem van a lehetőség, hogy egy ilyen üdvözlést csináljak így a mai reggel folyamán, és egy olyan témával készültem, ami hát kicsit mostanában megosztja az embereket. És fel is hívnám ide a Steve-et, hogy jöjjön már ide egy kicsit. Aha. És akkor... Gyerünk, Steve! Hajrá! Köszönöm szépen, ennyi lett volna az összes. Tehát nem tudom, ti hogy vagytok ezzel az üdvözléssel egymással, és elég nehéz üdvözölni egymást, és most olvasok egy idézetet, amit a legnehezebb mostanában betartani. Köszöntelek titeket, testvérek, mindnyájan, köszöntsétek egymást szent csókkal, köszöntésemet saját kezemmel írom. Tehát Pál egy olyan kihívást ad, ami lehet, hogy abban az időszakban megvalósítható volt, bár azt gondolom, hogy a ragályos betegségek akkor sem voltak nagyon ritkák. Tehát az ilyen lepra, meg kolera, meg bármi. Tehát ott abban az időszakban ez rendesen benne volt a környezetben, illetve a higiéniai eszközök sem álltak olyan nagy mértékben rendelkezésre. Na most én azt gondoltam, hogy most gyorsan csinálnánk egy ilyen, hogy a búbánatba üdvözöljük egymást, amikor szeretjük, amikor társaságba kerülünk. Milyen technikák vannak az üdvözlésre? Gyorsan egy pár ember. Igen, tehát a pacsi, tehát lehet pacsival. Ha nem akarod tacsolni a másit, akkor lehet egy ilyet csinálni, lehet egy ilyet integetni. Aha. Milyen más lehetőségek vannak még? Igen? Átölelni a másikat? Kinek van ezzel problémája, hogy átöleljék? Nekem néha mostanában szokott lenni ezzel problémám. Illetve a feleségemnek, mert én már átestem a Covid-on, ő még nem, úgyhogy ez egy kicsit nehéz, hogy miket adunk át a másiknak. Oké, milyen más lehetőségek vannak? Szerintem ti sokkal kreatívabbak vagytok ennél, tehát öklözünk. Igen, még milyen? Tiniknél nincsen? Mit csinálszunk? Kacsintok. Tök jó. Aha, igen? Az auránkkal összefejerünk, tehát mindenki a saját kar aurájával összefejel, értem? Igen? Csak simán köszönünk neki. Integető, igen, könyököst adunk a másiknak, igen, tehát bokával összecsapjuk, csinálhatunk ilyeneket is, tehát ha már magyarok vagyunk. Igen? Igen, a focistáknál, igen, lehet térdel. Oké, lehet mambózni, tehát oda lehet egy... Ez a kőpapírolló, ez a legrosszabb szerintem, amikor így megpróbáljuk kitalálni, hogy most a másiknak... Van még esetleg valami ötlet? Bólintás, tehát egy ilyen sima, egyszerű bólintás. Igen, kalapemelés, hát ha kinek van kalapja. Tehát szerintem iszonyatosan kreatívak tudunk lenni azzal, hogy köszöntsük a másikat, és mi egy ilyen ölelkezős fajta egyház vagyunk. Ez egy jó dolog, mert szeretjük átölelni egymást, szeretjük átkarolni a másikat. Most ez nem annyira dívik. De az tök jó, hogy tudunk kreatívak lenni, és tudunk megértőek lenni a másikkal, hogyha adott esetben ez neki nehezére esik, vagy inkább szeretne távol. Most is látok olyanokat, akin van maszk, van olyan, akin nincsen maszk. Lehetünk ilyen ítélkezőek, hogy nézd meg azon meg, nincsen maszk. A másik meg az, hogy nézd meg, hát rajta meg miért van maszk. Tehát, és lehet, hogy a sminked nem jól sikerült ma reggel, tehát ez könnyedén előfordul, és akkor ezzel próbálod eltakarni. Nincsen ezzel semmi gond, de tényleg igen, Szepi az egész arcát eltakarja, ez segít mindannyiunknak. Tehát az a kérésem mindenki számára, nagyon egyenesen, nagyon őszintén és szeretettel kommunikáljuk egymással, hogy mi fér bele a közeledésünkbe. Ha nem fér bele az ölelés, akkor nyugodtan mondd meg, figyelj, én nem ölelkezem, viszont adok egy pacsit, mit tudom, integetek a másiknak, és legyünk óvatosak ezzel a dologgal, mert ez másiknak rossz érzést kelthet, és viszont is. Szóval ez egy kényes időszak. Aki akar, használhatja pár idézetét a tekintetben, hogy szent csókkal üdvözli a másikat, lelke rajta. Én a páromat mindig szent csókkal szoktam üdvözölni. Maradok ebben is, tehát a házastársaknál ez abszolút mértékben nem tiltott. Szeretnék imádkozni az Istentiszteletére, és lesz egy rész, most egy kis közösségi idő, amíg a tinik elmennek egy kicsit magukkal tölteni egy időt, egy jó időt egymással, mi meg nekünk lesz lehetőségünk ilyen tinimentes istentiszteletet csinálni, úgyhogy imádkozzunk
Imádkozzunk az Isten tiszteletért. Drága Atyánk, végtelenül hálásak vagyunk neked azért, hogy összejöttünk, hogy dicsőíthetünk téged, hogy van lehetőségünk dicsőíteni együtt, egy légtérben, Atyánk, és különböző állásponton, meg helyzetben vagyunk így a járvány miatt. Segíts, hogy tudjuk ezt az időszakot átvészelni, megerősödni benne, a kapcsolataink megerősödjenek, a lelkünk megerősödjön veled, a veled való kapcsolatunk megerősödjön, és imádkozom azért, hogy amikor eljön az az idő, amikor már nem kell ezzel szenvednünk, Istenünk, akkor tudjuk egyszerűen csak úgy élvezni a közösségi időt, hogy bárkit megölelhetünk, bárkit megcsókolhatunk az egyházban. Mi így szeretjük kifejezni az egymás iránti érzett szeretetünket, és ez egy jó dolog is, Istenünk. Segíts, szabadíts meg ezektől a dolgoktól minket, segíts, hogy türelemmel kivárjuk a végét. Nagyon hálásak vagyunk azért, hogy ma együtt úrvacsorázhatunk, együtt hallgathatjuk a prédikációt, hogy lélekben megerősödve és fizikailag egészségesen térjünk haza, segíts nekünk ebben. Nagyon szeretünk a fiad nevében, ámen. Most pedig megkérem a tiniket, hogy akkor menjenek a... Így van. Nekünk meg legyen egy jó közösségi időnk. Jézus, még tisztább, mint minden múló ragyogás. Sziasztok! Most a úrvacsora fog következni. Anna fog megosztani, hallgassátok szeretettel. Igen. Köszönöm. Jó volt hallgatni a múlt héten a fiatalokat, és a mai alkalommal én, mint egy nagymamakorú asszony, osztanék meg arról, hogyan váltam tanítvánnyá. 14 éves koromban kezdtem dolgozni, mert apukám beteg lett, és hamarosan meghalt rákban. Ő csodálatos ember volt, szerető, gondoskodó és tiszta szívű. Nagyon szeretett engem is, a családját. Az addigi nyugodt, békés világom egyszerre összeromlott. Munka mellett érettségiztem le, és mint pénzügyi előadó dolgoztam a vállalatnál. Egy kis idő múlva ismerkedtem meg a leendő férjemmel, és 3 gyerekünk született. A házasságom nagyon rosszul alakult, a férjem sokat ivott, és 1993-ban, 49 éves korában meghalt infarktusban, és én 42 évesen ott maradtam egy 16 és egy 15 éves tini lánnyal, és egy 2 éves fiúval. És gyermekgondozási segélyem voltam. Amikor vissza akartam menni dolgozni, 25 év után elbocsájtottak. A legnagyobb gondot az okozta, hogy nem volt kivel megbeszélnem a problémáimat és a felmerülő kérdéseimet. De Isten segítséget küldött egy házas pár személyében, akik a Jehova tanúi voltak. Hitet ébresztettek bennem, de kétségeim támadtak az ő tanításukkal szemben, és nem lettem Jehova tanúja. Később a játszótéren találkoztam a Károly Erikával, aki meghívott engem egy hajóra, ahol az egyház 5. évfordulóját ünnepelték. Nagyon jól éreztem magam, de később mégis azt gondoltam, hogy mint tanítvány ennek úgysem tudnék megfelelni. De a lányok utánam jöttek, és elkezdtünk tanulmányozni, és megkeresztelkedtem. Jelenleg egyedül élek, de meggyőződésem, hogy nem vagyok egyedül, mert Isten velem van, szeret és elfogad, és ez a kapcsolat a legfontosabb a számomra. Oswald Campbell mondja, valódi önmagadat a fájdalom tüzében tudod megtalálni, amikor úgy döntünk, hogy fenntartás nélkül bízunk benne, megszabadulunk a szenvedés nyomasztó súlyától, és még közelebb von magához, szerető mesterünk, és mások is láthatják, hogy mi Jézussal együtt voltunk a nehézben.
Végül egy idézettel fejezném be, Ézsaiás 48:17. Ezt mondja az Úr, a te Istened, a te megváltód, Izrael szentje. Arra tanítalak, ami javadra válik, azon az úton vezetlek, amelyen járnod kell. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Köszönjük, Anna, hogy megosztásodat. Imádkozzunk az úrvacsoráért. Drága Istenünk, köszönjük, hogy te feláldoztad az életed, a legszentebb fiadat értünk, Istenem. Atyám, jó hallgatni élettörténeteket, jó hallgatni, hogy mikor emberek téged választanak, akkor megváltozik az életük, Atyám. És tudom azt, hogy nekem is, mikor a fiad Jézus halálát hallottam, és át tudtam élni az ő áldozatát, az változtatta meg az életemet, Istenem. Tudom, hogy Annának is ez segített a legtöbbet. Tudom, hogy ezek az úrvacsorák, ezek segítenek emlékezni az ő áldozatára, halálára és feltámadására, Uram. Köszönjük, Istenem, hogy ezen keresztül lehet egy végtelen kapcsolatunk veled. Részesülhetünk a te végtelen szeretetedből, és ezt megoszthatjuk egymással, és megoszthatjuk másokkal is a környezetünkben, Istenem. Atyám, áld meg az úrvacsoránkat, áld meg a szőlőtő termését, amit magunkhoz veszünk, a pászkát, ami Jézus testét lelképezi, és Jézus vérét lelképezi, Istenem. Atyám, köszönjük azt, hogy együtt emlékezhetünk rád, a te áldozatodra, a te halálodra és feltámadásodra. Köszönjük, és fiad nevében imádkoztam. Ámen.
Köszönjük, Anna. Most pedig a prédikáció előtt álljunk föl mindannyian, és énekeljünk egy éneket. Szent lelkeddel töltsd el a szívem. Szent lelkeddel töltsd el a szívemet, ő legyen ki irányítja életemet, így minden gondom, bajom, ami előttem áll, szívem, lelkem legmélyből hozzád felszáll. Atyám, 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 Jézus, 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 lélek, lélek, szent lélek, adj nekünk sok erőt a lelki harchoz, tartsd távol az életünktől mindent, mi rossz, hogy tökéletesek lehessünk Jézus előtt, végső napon megálljunk a szentek között. Atyám, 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 Jézus, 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 lélek, lélek, szent lélek. Ámen. Foglaljatok helyet. Amen. Oira Kusi. Thank you so much. Köszönjük szépen. And it's great to be with you all this morning. Remek veletek lenni ezen a And reggelen. thank you so much for the welcome, Shawnee. Köszönjük az üdvözlést, Sanyi. And also the fellowship break. I thought that was exciting. És az úrvacsora is nagyon izgalmas volt szerintem. And just the purpose of that is just so that we can just have some extra fellowship time, for us here. És a közösségi idő, bocsánat, igen. Ez nagyon jó ahhoz, hogy egymással lehessünk és beszélgethessünk a közösségi időben. Because sometimes people come and they sometimes go right after service, but it's great to be able to catch those people that sometimes try to És sneak out. van, hogy néha emberek azonnal elmennek az istentisztelet végén, de a közösségi idő nagyszerű alkalom arra, hogy elkapjuk őket és beszélgessünk velük egy jót. Amen. So, hoida. So after service also we're having a Bible Talk Leaders meeting. És a szolgálat után Biblia körvezető találkozónk lesz. And we'll also have a link for that, so if for whatever reason you can't be there physically, we will have a Zoom link for that. Ez lesz egy Zoom link is, azok számára, akik nem tudnak fizikailag ott lenni majd. And the rest of the announcements will be later on, so please stay tuned Többi bejelentésre később kerül sor. at the end A végén. of the service. So, amen. Well, we're back in the book of John. Újra jött vagyunk János evangéliumában. And we're going to end up the book of John here. Most fogjuk befejezni ezt a könyvet. Amen? Amen. I don't know if you're excited or not. Amen. Nem tudom, hogy mennyire vagy izgatott, de én igen, ámen. But the book we're going to do, starting later on, is the book of Acts. Ami a következő könyv, amit megnézünk, az majd az apostolok cselekedetei lesznek. Hoida. We're all excited about that. Mind izgatottak vagyunk emiatt. The book of Chelegadetetek. Amen. So, amen. That doesn't need translation. It's like a machine gun. That's so it's rapid fire. Szükség sincsen. Amen. So I'm an American. Everything becomes a gun in my head, I guess. So, amen. So John 21. János 21. We're going to read this passage, Elolvassuk ezt a fejezetet, and we see that they're back to a fire. és vissza tűzhöz a mostani prédikáció címe. As Peter denied Jesus around a fire, Mert ahogy Péter megtagadta Jézust a tűz mellett, we're going to see him in this passage back in the fire. és most ebben a fejezetben látjuk, hogy ahogy visszatér a tűzhöz. So we're going to read the chapter here from verse 1 to 25. Szóval a fejezetet elolvassuk 1-től 25-ig. And so, hoida Benny. Kezdem. Ezután ismét megjelent Jézus a tanítványoknak a Tibériás tengernél. Így jelent meg. Együtt voltak Simon Péter és Tamás, akit Ikernek hívtak, és Nátánál,
a galileai Kánából és Zebedeus fiai. A tanítványok közül pedig még 2. Simon Péter így szólt hozzájuk, elmegyek halászni. Ők erre ezt mondták, mi is elmegyünk veled. Elindultak és beszálltak a hajóba, de azon az éjszakán semmit se fogtak. Amikor már reggel lett, megállt Jézus a parton, a tanítványok azonban nem tudták, hogy Jézus az. Jézus akkor megkérdezte tőlük, fiaim, nincs valami ennivalótok? Így válaszoltak neki, nincs. Ő pedig ezt mondta nekik, vesétek ki a hálót a hajó jobb oldalán, és akkor találtok. Kivetették tehát, de kivonni már nem tudták a rengeteg hal miatt. Ekkor odaszólt Péterhez az a tanítvány, akit Jézus szeretett. Az Úr az! Amikor Simon Péter meghallotta, hogy az Úr az, magára vette a felső ruháját, mert vezítelen volt, és belevetette magát a tengerbe. A többi tanítvány pedig a hajón jött ki, mert nem voltak messze a parttól, csak mint egy 200 könyöknyire, és kivonták a hálót a halakkal. Amint kiszálltak a partra, parazsat láttak ott, rajta halat és kenyeret. Jézus így szólt hozzájuk, hozzatok a most fogott halakból. Simon Péter beszállt, és kivonta a partra a hálót, amely tele volt nagy halakkal, szám szerint 153-mal. És bár ilyen sok volt, nem szakadt el a háló. Jézus erre ezt mondta nekik, jöjjetek, egyetek. A tanítványok közül azonban senki sem merte őt megkérdezni, ki vagy te? Tudták ugyanis, hogy az Úr ő. Jézus tehát odament, vette a kenyeret, és odaadta nekik ugyanúgy a halat is. Ez már a 3. alkalom volt, hogy Jézus megjelent a tanítványoknak, miután feltámadt a halottak közül. Miután ettek, így szólt Jézus Simon Péterhez. Simon, Jóna fia, jobban szeretsz engem, mint ezek? Ő pedig így felelt, igen Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus ezt mondta neki, legeltesd az én bárányaimat. Másodszor is megszólította. Simon, Jóna fia, szeretsz engem? Ő ismét így válaszolt, igen Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus erre ezt mondta neki, őrizd az én juhaimat. Harmadszor is szólt hozzá, Simon, Jóna fia, szeretsz-e engem? Péter elszomorodott, hogy harmadszor is megkérdezte tőle, szeretsz-e engem? Ezért ezt mondta neki, Uram, te mindent tudsz, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus ezt mondta neki, legeltesd az én juhaimat. Bizony, bizony mondom néked, amikor fiatalabb voltál, felövezted magad és oda mentél, ahova akartál. De amikor megöregszel, kinyújtod a kezedet, mást övez fel téged és odavisz, ahova nem akarod. Ezt azért mondta, hogy jelezze, milyen halállal dicsőíti meg majd Istent. Miután ezt mondta, így szólt hozzá, kövess engem. Péter ekkor megfordult, és látta, hogy követi az a tanítvány, akit Jézus szeretett, aki a vacsorán ráhajolt a keblére, és megkérdezte, Uram, ki az, aki elárul téged? Őt látta tehát Péter, és megkérdezte Jézustól, Uram, hát vele mi lesz? Jézus pedig így szólt hozzá, ha akarom, hogy ő megmaradjon, amíg eljövök, mit tartozik rád? Te kövess engem. Erre elterjedt tehát az atyafiak között az a mondás, hogy ez a tanítvány nem hal meg. Pedig Jézus nem azt mondta neki, hogy nem hal meg, hanem ezt. Ha akarom, hogy megmaradjon, amíg eljövök, mit tartozik rád? Ez az a tanítvány, aki bizonyságot tesz ezekről, és megírta ezeket, és tudjuk, hogy igaz az ő bizonyságtétele. De van sok egyéb is, amit Jézus tett, és ha azt mind megírták 1-től 1-ig, úgy vélem, maga a világ sem tudná befogadni a megírt könyveket. Amen. Hoira. Kusi Benny. And so we see the last chapter of John here. Most a János evangéliumának utolsó fejezetét látjuk itt. And you know, it's an amazing passage. Ez egy nagyszerű fejezet. And also, I just realized I didn't say awesome job with the communion, Anna. Amen. Okay. És azt elfelejtettem mondani, hogy nagyszerű munkát végeztél az úrvacsorával, Anna. Amen. Kusi. Okay. Szépen. super volt. And so, you know, but we see the last chapter of John, the closing out. Tehát ez a lezárása és befejezés János evangéliumának. And you know, because it's interesting, because at the end of chapter 20, it seems like the book is over, and then there's this other scene. És ez azért érdekes, mert a 20. fejezetben úgy látjuk, mintha véget érne a történet, de még van itt ez a kis rész. And it's almost like John wanted to add in like this extra scene. És úgy néz ki, mintha János így hozzá akarta volna tenni ezt az extra jelenetet. And this very deep and convicting, conversation with Peter. És ez egy nagyon mély beszélgetés Péterrel. And you know, so let's just start here. And what we see here, let me see. Getting real with Jesus. Wow, something happened with the slide. Amen. Elcsúsztak a betűk, de kezdünk őszinték lenni Jézussal. Getting real with Jesus.
őszintének lenni Jézussal. You know, not every conversation with Jesus was the deepest and most convicting. És nem minden beszélgetés volt Jézussal a legmélyebb, vagy a ilyen meggyőződésekkel. You know, people accused him of being a drunkard and a glutton. És sokan vádolták Jézust azzal, hogy részeges volt, vagy falánk. So it appears that Jesus must have been a happy guy to be around. És úgy nézett ki, hogy Jézus egy ilyen elég vidám fickó volt, aki körül lehettek az emberek. Amen. There's nothing wrong with being a likable person. Semmi gond nincs azzal, hogyha valaki szerethető. Amen. Amen. So, but you know what we see here is that he does get deep here with Peter. De itt azt látjuk, hogy itt Péterrel egy nagyon mély beszélgetést folytat. You know, and in the passage, Peter was the first one to jump out of the boat. És ebben a fejezetben Péter volt az első, aki kiugrott a csónakból. So he was excited to see Jesus. Nagyon izgatott volt, hogy lássa Jézust. You know, and we see him, jump out and not even wait for everyone else to get to the shore. És úgy ugrott ki, hogy másokat meg se várt, hogy kievezzenek a partra. He wanted to see Jesus so badly. Ennyire szerette volna látni Jézust. But he was like, forget about all these other guys. I just want to see Jesus. Elfelejtett minden mást, és csak látni akarta Jézust. And Jesus already cooked some food for them. És Jézus már főzött is nekik egy kis ételt előre. Jesus must have caught these fish himself. I don't know how that all happened. Lehet, hogy ő kapta el halakat, nem tudom. But he had all the food ready. De már minden étel el volt készítve. And so they're there and they're eating with him. És ott vannak most Jézussal, és együtt esznek vele. You know, and then Jesus just turns and asks them this question. És Jézus csak odafordul Péterhez, és megkérdezi ezt a kérdést. He's like, do you love me more than these? Jobban szeretsz-e, mint ezek? That's an odd question. Ez egy elég furcsa kérdés. You know, he was the one that jumped out of the boat first. Ő volt az első, aki kiugrott a csónakból. You know, it appears that he's probably the most excited to see him. Úgy látszik, hogy ő a legizgatottabb, hogy láthatja Jézust. Yet he's the one that's put on the spotlight. Mégis ő van most a rivalda fényben. And imagine if you're Peter, like, well, this is awkward. És képzeld csak magad Péter helyében, hogy hát ez ilyen elég furcsa helyzet. And notice that Jesus doesn't call him Peter here. És érdekes, hogy itt nem Péternek hívja. He calls him Simon, Simonnak hívja. which he didn't do before this. Amit nem így tett korábban. Right? He gave him the name Peter, and then here he's calling him Simon again. És ő adta neki a Péter nevet, és most ismét Simonnak hívja. Well, why does he do that? Miért csinálja ezt? Miért teszi ezt? Well, the text doesn't say exactly, but A szöveg nem írja le teljesen. but maybe he's reminding of where he came from. Lehet, hogy emlékezteti arra, hogy honnan jött ő. That he wasn't always a follower of Jesus. Nem mindig volt ő követője Jézusnak. He's like, Simon, do you love me more than these? Simon, jobban szeretsz engem ezeknél? Is he referring, what does these mean? És ő gondolkozik, hogy ez mit jelent? Maybe he's saying, do you love me more than these other guys? És lehet, hogy azt kérdezi, hogy jobban szeretsz engem, mint ezeket az embereket? Because if you recall at our last supper, you said that even if everyone else fell away, you wouldn't. Mert azt mondtad, vagy azt, hogy az utolsó vacsorán azt mondtad nekem, hogy ha ezek mind el is hagynak téged, én nem foglak. And so everything gets pushed on Peter here. És itt minden nyomás Péterre helyeződik. And Peter's like, yes, you know that I love you. És Péter azt mondja, hogy te tudod, hogy én szeretlek téged. And if I was Jesus, I'd have been like, well then, a week ago, why did you tell everyone that you didn't know me? Ha én Jézus lettem volna, azt mondtam volna Péternek, akkor egy hete miért mondtad másoknak, hogy nem is ismersz engem? But you know what the awesome thing about Peter here is? És mi a nagyszerű dolog itt Péterben? Is that he lets the dialogue continue. Hogy belemegy abba, hogy folytatódjon ez a beszélgetés. He allows this talk to keep going. És megengedi, hogy tovább épüljön ez a párbeszéd. You know, he lets the spotlight stay on him for a while. És hagyja, hogy ő legyen a dolgok központjában. You know, and so even though, you know, he's very confident still in his love for Jesus, even though he's proven that he's not as strong as he thinks he is. Még mindig nagyon bízik az ő szeretetében Jézus felé, még akkor is, hogyha bebizonyosult, hogy nem olyan erős, mint először gondolta volna magáról. You know, you ever been in a conversation where it all of a sudden becomes about you? Voltál már olyan beszélgetésen, ami egyszerre csak teljesen rád fordult? Valaki? Igen? Amen. Everyone, right? That happens. Megtörténik az ilyesmi. You know, and this is what happens with Peter. És ez történt Péterrel is. He kind of gets singled out. Hogy így
I don't know what a word for singled out is. I was thinking about this yesterday too. I don't know. Hogy ő lett kiválasztva egy fő témának. You know, and where all of a sudden now it's all about you. És most minden róla szól. You know, I remember after my, you know, in the second year I was an intern in the ministry. És amikor másodéves voltam a gyakorlaton, I remember I had a new co-leader, volt egy helyettes vezetőm, and there were some difficulties. és voltak nehézségek. And I remember one day, my evangelist came up and he said, "Hey, I think we should have a talk together." És egy nap odajött hozzám az egyik evangélista, és mondta, hogy beszélnünk kell. And I was like, finally, she's going to hear it. És végre, azt mondtam, végre most hallani fogja. You know, I thought finally we're going to be able to talk to her and set her straight. És végre tudok beszélni vele, és meg tudom mondani neki egyenest. And some of the other interns came to the talk. És a többi gyakorlaton lévő ember is odajött a beszélgetéshez. And we sat down. És leültünk, And then all their chairs started turning towards me. és a székeik szép lassan felém fordultak. And I was like, no, I've been ambushed. És úgy éreztem magam, mintha így, húha, most így megtámadtak. I was like, no, this is about me now. Nem lehet most, már ez rólam fog szólni. You know, there's something called scopeophobia. It's the fear of being stared at. Hogy van egy ilyen dolog, hogy az emberek egy fóbiája van amiatt, hogyha folyton őt nézik. Hasonló a lámpalázhoz. Have you ever had someone stare at you in public? Volt már olyan, hogy valaki az utcán csak így bámult téged? You know, I don't think anyone likes being stared at. Szerintem nem nagyon szeretik az emberek, hogyha így bámulják őket. You know, you feel uncomfortable. Kényelmetlenné teszi a helyzeted. You know, where you can feel like you're in a fishbowl and everyone's just looking at you. És úgy érzed, hogy... Sorry? Everyone's looking at you. És mindenki rád néz. But, you know, I think we should think about this. El kéne gondolkoznunk ezen, azt gondolom. How hard is it for you Milyen nehéz neked, to talk about you? hogy magadról beszélj. How hard is it for you to have a conversation about what you need to grow in? Mennyire nehéz neked arról beszélni, hogy miben kell neked növekedni. Maybe it's in your marriage. Maybe it's taking input from your spouse. Lehet, hogy a házasságban van, hogy többet kellene beletenned. Maybe it's at home. Lehet, hogy az otthoni ügyekről van szó. Maybe it's with friends. Lehet, hogy a barátokkal van valami. Maybe it's in the fellowship. Lehet, hogy a közösséggel részvételedben van valami. But think about that. When you have to talk about yourself, do you listen? És gondolkozzunk el azon, hogy amikor rólad van szó, akkor elgondolkozol-e ezeken a dolgokon. And that's what inspires me about Peter here. I want to be like this. És ez az, ami inspirál Péterben, hogy szeretnék olyan lenni, mint ő. I don't want to be ignorant. Peter was a little bit ignorant. Nem szeretnék így ilyen tudatlan alak lenni. But he allowed for even his love for God to be questioned. És megengedte még azt is, hogy megkérdőjelezzék az ő szeretetét Isten felé. You know, and you look in verse 17. 17-es versben. It says that when Jesus asked a third time, azt mondja, hogy amikor Jézus harmadszorra is megkérdezte, it said Peter got hurt. Akkor Péter elszomorodott. You know, and obviously he got hurt. És persze, hogy elszomorodott. Because he knew there was some truth in what was being said. Mert hogy volt valamennyi igazság abban, amit elmondtak. But you know, you see that he still goes, Lord, I do love you. De látjuk, hogy folytatja, hogy én tényleg szeretlek téged. You know, and sometimes, you know, it can be hard as a disciple. És néha nehéz lehet tanítványként élni. To deal with hurts. Tanítványként az ilyen fájdalmakkal vagy bántalmakkal megküzdeni. You know, and if someone sat you down and asked you 3 times, do you love Jesus? És hogyha valaki leülne szemtől szembe veled, és 3-szor egymás után megkérdezne, hogy szereted-e Jézust? I think you'd probably feel a lot more than just a little bit hurt. És azt hiszem, hogy sokkal többet fogsz érezni, mint egy kicsit megbántódva vagy. You know what's inspiring is that Jesus was willing to stick with someone that was struggling at the time. És az nagyon inspiráló, hogy Jézus képes volt ragaszkodni ehhez az emberhez, aki akkor nagyon küzdelmes időn ment keresztül. So this is actually an inspiring thing. És ez alapvetően egy inspiráló dolog. Amen? Amen. To see that Jesus has this character.
hogy Jézusnak van ez a tulajdonsága. That he's willing to stick with us when we're going through difficult things. Hogy ő hajlandó ragaszkodni hozzánk, amikor mi nehézségeken megyünk keresztül. But notice what he says here. De figyeljük meg, hogy mit mond itt. You know, he says, do you love me? And then he says, then feed my sheep. Azt kérdezi, hogy szeretsz engem? És You know, utána azt mondja, hogy őrizd az én juhaimat. You know, and if you could put that in a nutshell, És hogyha ezt ilyen dióhéjba akarjuk elmagyarázni, a big part of that akkor ennek a nagy is része, living an outward focused life. akkor ennek a nagy része egy kifelé forduló, kifelé összpontosító élet. Amen. An outward focused life. Kifelé összpontosító That's my élet. second point, is living an outward focused life. A második pontom az, hogy kifelé fókuszált élet. You know, Jesus already had caught and prepared the meal himself. Sorry? Jesus had already, just forget it. When Jesus was telling them this, Amikor Jézus ezt mondta nekik, Péternek, you know, he was serving them akkor ő szolgált. after they all just betrayed him. Szolgálta ezeket a tanítványokat azután is, hogy el lett tárolva. I have a hard time cooking for people that I know, Én akkor is azoknak is nehezen főzök, akiket ismerek. much less people that literally just abandoned me as I was crucified. Sokkal nehezebb azoknak főzni, akik elhagytak engem, miközben keresztre lettem feszítve, mondjuk. But he's saying, do you really love me? Then you're going to have to sacrifice. És azt mondja Jézus, hogy tényleg szeretsz engem, akkor itt áldozatot kell majd hozni. You know, you're going to have to live an outward focused life. Kifelé fókuszált életet kell majd élni. It appears that Peter struggled with this. És úgy látszik, hogy Péternek volt ezzel némi küzdelme. It seems to be that, you know, even when we see him jump out of the boat, it's all about him and Jesus, not also just everyone else and Jesus. És amikor kiugrik mindenki előtt a csónakból, akkor az is egy ilyen Jézus és őróla szóló dolog, mint inkább egy mindenkiről szóló. And even when we saw him walk on water, it was again him doing that alone, and he didn't bring anybody with him. És amikor kilépett a csónakból még korábban, hogy a vízen járt, akkor nem is vitt magával senkit. And even at the fire where he denied Jesus, it was just him. És amikor a tűznél volt és megtagadta Jézust, akkor is egyedül volt. You know, and what stops us from living an outward focused life? Mi az, ami megállíthat minket, hogy egy kifelé forduló életet éljünk? Sometimes it's past experiences. Lehet, hogy ezek ilyen múltbéli tapasztalatok. Before we start following Jesus, Mielőtt elkezdtük követni Jézust, but I think sometimes more often it's actually after we follow Jesus. de sokszor úgy gondolom, hogy olyan dolgok lehetnek ezek, amik akkor történtek, miután elkezdtük követni Jézust. You know, I remember one time, Emlékszem egy alkalommal, you know, I had a relationship with a brother. volt egy kapcsolat, hogy mi ez? Kapcsolatom egy testvérrel. And I remember he had a girlfriend from out of town, Volt neki egy barátnője a városon kívülről. and she was coming to visit. És ő meglátogatta a gyülekezetet. And you know, sometimes his brother and I, you know, we didn't always see eye to eye on almost anything. És ezzel a testvérrel nem mindenben értettünk együtt, sőt, majdnem mindenben. You know, and I remember we were sitting there, and I was like, "Oh, cool. Where is she going to stay?" És ott ültem, és nagyon menő, és hol lesz akkor a barátnőd? And he was like, "Oh, he's going to stay at my parents' house. She's going to stay at my parents' house." Azt mondta, hogy hát majd a szüleim házában fog élni. And I was like, "Oh, don't you live at your parents' house?" És te nem a szüleid házában élsz véletlenül? And he was like, "Yeah." És azt mondta, hogy igen. And I was like, "Oh, Én pedig úgy okay." voltam, hogy hát jó. And he was like, "Say what you were going to say." És most mit mondanál? And I was like, "What was I going to say?" Most mit mondhatnék? Hát, He was like, "Say what you were going to say." és ilyenkor kell őszintének lenni. I was like, "That I think it's a bad idea? Like what?" Gondoltam, hogy hát ez elég rossz ötlet. He was like, "I knew you'd say something like that." Ő azt mondta, hogy tudtam, hogy ilyesmit fogsz I mondani. was like, "Then why did you ask me to say it?" Miért nem kérdeztél meg erről? And he was like, "Why didn't you just tell me? Why didn't you just say it?" Miért nem akartad elmondani, miért tartottad ezt vissza? I was like, "Because I figured you wouldn't listen. You wouldn't do it anyway." Mert úgy gondoltam, hogy úgyse figyelnél rám.
which obviously made him more upset. Sorry. Which made him more upset. És ez pedig még csalódottabbá tette. And I was like, well, I mean, let's be real. Like, are you actually going to take this piece of advice, or are you going to reject it? Because then it's kind of proving the point. Like, Most vegyük olyan dolgokat, most elfogadod ezt a tanácsot, vagy hagyod az egészet? so anyway, his girlfriend broke up with him, and later, Később szakított vele a barátnője. I don't know why you would come to visit and then break up. But anyway, but that's what happened. Tehát eljött, meg is látogatta az egyházat, de később szakítottak, de mindegy. I was trying to be his friend throughout it. Sorry? I was trying to be his friend throughout that point. És ez idő alatt én próbáltam az ő barátja lenni, a testvérnek. And then we were playing basketball together. És egyszer együtt kosárlabdáztunk, And I was guarding him. és én voltam az ő, hát, was he an opponent or? Yes. Yeah. Én fogtam őt, tehát az ellenfelem volt. And I remember he faked, and I went up to block the shot. Ő dobta a labdát, én pedig felugrottam, hogy blokkoljam a dobását. And then he put his shoulder down, and boom! And I fell. Ő pedig megrendítette a vállát, én pedig elestem. And I broke my wrist in 3 different places. I had to have surgery. És a csuklóm 3 különböző helyen eltört, majd meg is kellett műteni. And I remember before the surgery, És emlékszem, hogy a műtét előtt so someone asked me, "Are you upset with this guy?" valaki megkérdezte, hogy nem csalódtam én ebben az emberben. And I was like, "No, maybe it was an accident." Én azt mondtam, hogy nem, lehet, hogy baleset volt. And then they put me under, but I was still able to talk. And then I was the anesthesia or whatever. I don't know. Igen. Whatever it is. Aztán altattak is, de but were you able to? I was able to talk, but just the painkillers and everything. Tehát a fájdalomcsillapítókat már beadták nekem, de még tudtam beszélni. And I guess I was a lot more honest when that happened. Úgy gondolom, hogy amikor én kábult voltam, akkor sokkal őszintébb voltam. And I had a lot to say about this guy. Volt egy pár dolog, amit volt egy pár mondani valóm erről az emberről. And I was very upset. Eléggé csalódott voltam. But it was, and it's funny, Ez azért vicces, but it's the reality of sometimes these bad experiences. hogy a valóság az néha rossz megtapasztalásokból áll, And we can get hurt, és megbántódhatunk, and then it could be a hesitancy to kind of get back in there as a disciple. és néha lehet bennünk egy ilyen tartózkodás attól, hogy visszatérünk a tanítványi élethez, Or to be honest. hogy őszinték legyünk. It can be very difficult. Néha nagyon nehéz lehet. But my last point is that life is a journey. Az utolsó pontom pedig az, hogy az élet egy utazás. And just living an outward focused life is also a journey as a disciple. Ez a kifelé forduló élet, ez egyszerre egy utazás is, mint egy tanítvány. Because when we put ourselves out there, Hát ahogyan kitesszük magunkat, we can get hurt. ha kitesszük magunkat ezeknek a dolgoknak, akkor lehet, hogy hogy bántani fognak ezekkel. Tough things can happen. Kemény dolgok történhetnek. Peter just got rebuked. What's rebuked? Peter just got corrected Pétert éppen kiavították, and told he was going to get killed. és el lehet mondani neki, hogy majd meg fogják ölni. And saw the resurrected Jesus. És közben látta a feltámadt Jézust is. That's a big day. Ez egy nagy nap, That's a big day. komoly nap. It was a big day for Peter. Nagy nap volt Péternek. And it's funny, És azért vicces, Peter learns about his journey az a vicces, hogy Péter megismeri az ő útját. and how it's going to end. És azt is, hogy fog ez az utazás végződni. And verse 18, 18. Versben, verse 18 is like probably one of my least favorite passages in the Bible, to be honest. őszintén szólva talán ezt kedvelem a legkevésbé a Bibliából, ezt a verset. He's like, man, because he's telling Peter, he's like, as time goes on, it's going to get harder and you're not going to like it. And it's not even going to be your choice. Elmondja Péternek, hogy ahogy telik az idő, úgy egyre nehezebb lesz, és te nem fogod ezt szeretni. És nem is a te választásod lesz, ahogyan a dolgok folynak majd veled. And then in verse 20, És a 20-as versben Peter tries to make it about John. Péter megpróbálja ezt így a Jánosra kenni a dolgokat. And again, John wants you to know that Jesus loved him.
És itt János megint leírja azt, hogy ő a szeretett tanítvány, és tudatni akarja a közönsége, hogy Jézus őt szerette. And Peter's like, well, what about him? És Péter azt mondja, hogy mi van vele? He doesn't even name him. He's like, what about that guy? Még csak nem is beszéltél hozzá, mi van vele? And Jesus doesn't give him an answer. És Jézus nem ad neki választ erről. He's like, what is that to you? Why does that matter? Mit számít az neked? You still have to follow me. Neked akkor is követni kell engem. You know, and it's so important Na ez nagyon fontos, to remember that everyone's on that journey. hogy mindenki emlékezzen a saját utazására. Now that doesn't mean that it's a good journey if it's without Jesus. That's a bad journey. But you, Ez azt jelenti, hogy egy olyan utazás, ami Jézus nélkül van, az egy jó út lenne. and that's why he says you need to follow me no matter what that means. Azért mondja Jézus, hogy követned kell engem, attól függetlenül, hogy ez mit jelent számodra. You know, but sometimes we can compare things. Néha összehasonlíthatunk dolgokat. You know, yeah, it's a journey. Amen. You know, in our building, A házban, ahol lakunk, there's no lift. nincsen lift, Chuck stairs. Only stairs. csak lépcsők. It's a lot of stairs. Rengeteg lépcső. It's too many stairs. I don't know what happened here. Túl sok lépcső. I don't know if they built this building and they were like, man, we should invent something one day that takes them up there. Lehet, hogy úgy építették ezt a épületet, hogy majd úgy is feltalálnak valamit, ami felvisz oda. You know, but and in the building, Az épületben, you know, we don't own this place, but all the owners of the flats talk. hogy All the owners a talk. lakás tulajdonosok azok mindig beszélgetnek. And our landlord has offered to completely pay for the lift. Offered to pay for the lift. És az egyikük mondta, hogy teljes mértékben kifizetné a liftet. And you would assume that everyone else in the building would be excited. És azt gondolnád, hogy mindenki más az épületben, az örülne neki. You know, but the people on the first floor are not so excited. Az első emeleti lakók nem voltak ilyen lelkesek. Because the landlord also wants to buy the top empty parts of the building. Mert a tulajdonos meg szerette volna venni a felső emeleteit az épületnek. And so no one cares about us on the fourth floor. Senki nem törődik velünk a 4. emeleten. But you know, all these people, there's always like one person in the building that says, nope, I don't agree. És mindig van egyetlen ember az épületben, aki megvétózza ezt, vagy azt mondja, hogy nem értek egyet ezzel. You know, and it's almost, maybe part of it is they don't want someone else to have something nice. És lehet, hogy ennek az is része, hogy nem akarják, hogy valakinek valami jó legyen. You know, when you don't have nice things, you don't want everyone else to have nice things. Ha nincsenek jó dolgaid, akkor, tehát ez olyan, mintha enyém nem lehet, akkor másik se lehessen. And we don't know all the exact reasons, but sometimes that's true in life. Nem tudjuk a pontos okokat, de néha ez igaz lehet az életben. You know, there's a phrase in English, misery loves company. Van ez az angol kifejezés, hogy a nyomor az szereti a társaságot. You know, when we're miserable, we want other people to be miserable also. Hogyha valami nyomorúságos vagy szerencsétlen történik velünk, akkor azt szeretnénk, hogy másoknak is ez legyen. And it's like, how could you be happy? I'm miserable. How could that possibly Hogy be? lehet, hogy te boldog vagy, mikor én nem? And that's the way in America. Maybe it's not here. I don't know. Ez egy szokás Amerikában, nem tudom, hogy így hogy van. Amen. I think it's everywhere. I think it's humanity. Úgy gondolom, hogy ez mindenhol lehet így. You know, if our lives are struggling, we don't want everyone else to be fine too. Ha mi küzdünk, akkor nem szeretnénk, hogy mindenki másnak jó legyen. You know, and that's not always true. Ez nem mindig igaz, persze. But it's true for Peter in this moment. Péter számára ez igaz ebben a pillanatban. Peter realizes that he might have a tougher journey than John. Péter itt ráeszmél, hogy lehet, hogy nehezebb útja lesz, mint Jánosnak. And John remembered this interaction. János erre a beszélgetésre emlékszik. And it must have made an impact on him. És biztos nagy befolyással volt ez rá. You know, and when our journeys are difficult, Mikor a mi útjaink nehézzé válnak, do we focus on Jesus? akkor Jézusra összpontosítunk. That's what he says. He says, follow me. Jézus ezt mondja, hogy kövessük őt. He's like, you've got to follow me no matter what that means. Neked követni kell engem, attól függetlenül, hogy mi történik. It's not follow me unless the times get tough.
Akkor is követned kell, hogyha nehéz idők várnak. Follow me unless things become different than you thought they would be. Akkor is, hogyha máshogy alakulnak a dolgok, mint ahogy gondoltad. So in closing, I want to inspire us. Szóval zárásképpen szeretnék mindenkit bátorítani. You know, and we're closing out the book of John. Hogy amikor most befejezzük János evangéliumát, And you know, the big purpose of John akkor Jánosnak a nagy szerepe you know, was to have this focus on Jesus. az volt a végén, hogy Jézusra összpontosít. To know who he is. Hogy tudja, hogy ki ő, Not for just the knowledge, nem csak tudásról van itt szó, but as an inspiration hanem egy inspirációról is, to follow Jesus hogy kövesse Jézust. wherever that takes us. Hogy kövessük Jézust, bárhová is vigyen. Amen. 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 Thank you so much. Amen. Now, Stefan, yes. Sziasztok! Egy jótékonysági programról szeretnék bejelenteni. De előtte egy kicsit visszamennék az időben, egész pontosan 258-ba, időszámításunk szerint. A római egyház ekkor Valerianus császár alatt üldöztetést szenvedett, és az egyháznak volt egy diakónusa, akit Lőrincnek hívtak. Egyébként Szent Lőrinc néven lehet találni róla valamit a Wikipédián. És őt a római prefektus felszólította, hogy adja át neki az egyháznak a kincseit, az egyház teljes vagyonát. És Lőrinc ekkor 3 nap haladékot kért, hogy összegyűjtse a kincseket. És aztán ezt az időt arra használta, hogy összehívta az összes olyan embert, szegény, nyomorék, vak, kiközösített embert, akiknek az egyház segített abban az időben. És úgy ment el a prefektushoz, hogy ott volt vele ez a kb. 1500-2000 ember. És amikor a prefektus kérdezte, hogy hol van az egyház kincse, akkor rámutatott az emberekre, hogy ez az egyház kincse, az egyháznak nagyobb kincse van, mint a császárnak. Na most ez a kis akció neki az életébe került, mert római hatóságok kivégeztették ennek következtében. De az utóbbi időben elkezdett engem is foglalkoztatni, hogy vajon a mi egyházunknak milyen kincsei vannak, hogy van-e ilyen kincse a mi egyházunknak, amit így fel tudna mutatni egy ilyen helyzetben. És ezért elkezdtem szervezni egy élelmiszerosztást, amit valamelyik hátrányos helyzetű magyar kistelepülésen szeretnénk megcsinálni. Persze felmerülhet az, hogy mekkora Magyarországon a szegénység, mert én őszintén szólva egész életemben vagy Budapesten éltem, vagy Észak-Nyugat Magyarországon, és ott igazából nincs nagy szegénység, viszont sok helyén Magyarországnak meg nagyon is van, és erről szeretnék egy rövid videót bemutatni, amit 2017 és 2018 körül filmeztek, én néhány ilyen rövid filmből vágtam össze, és Magyarországnak a legszegényebb falujáról, Csenyétérről szól. Lekapcsolnám a villanyt is, jobban olvasható legyen, mert Steve segítségével angolul is lett feliratozva, úgyhogy köszönjük Steve-nek. A szülők azért törekednek arra, hogy melegétel kerüljön az asztalra, de ez a melegétel legtöbb esetben földtészta, üresen, földkrumpliek és hagymával, tehát a legeslegegyszerűbb ételeket képzeljük el, amit ezek a gyerekek naponta esznek. A minőségi éhezés gyakorlatilag azt jelenti, hogy a liszten és a krumplin kívül nem nagyon jut más a szervezetbe. Semmilyen ásványanyag, semmilyen vitamin nincs a gyerekek szervezetében, ami előbb-utóbb betegséghez és alultápláltsághoz vezet. Ezek a gyerekek sokszor korgó gyomorral éhesen fekszenek le aludni, ha egyáltalán van hova lefeküdni. Megvárnak a gyerekeik, abból nagyon könnyen lesz tüdőgyulladás, nem kap gyógyszert, hideg van a házban,
beesik az eső, nedves a ház. Egy-egy ilyen kikezelőtlen tüdőgyulladásnak a következménye egy életen át tartó légzési nehézséget jelenthet. Az ruhákat ugyanúgy kell kiosztani, mint az élelmet. Ne legyen rajta probléma, veszekedés, verekedés, mert itt csak azt gondolom, én szerintem. Mire van itt a legnagyobb szükség egyébként? Kajára, tapasztalni jobb csak elfordítani. Nyugtét. Aztán ennyi összvisz? Ennyi. A fára nagyobb szükség lenne, mint az ő? Szükségünk volt, mint az élelemre. 22-8-ból tűzhöz mindent venni. Hogyha meg elmennek ugye az erdőre, mert kénytelenek elmenni, akkor megbüntetik őket, legközelebb olyan nagy havazás, ezzel egy pár napra biztos meg fog jönni a tetőt is, olyan családok lehetnek, hogy 8-9 gyerekek családok lehetnek benne, azok hol fognak lenni. Jó napot! Mennyi idő alatt fog elfogyni ez az adomány, amit most kaptak? 3 nap alatt elmegy. Valaki Loris 3 nap alatt elfogy. Nem egyszer kell közül. Azt akarok, nem értelek minket! Négy van! A dolgok között menekítjük el! Mindenbe kérjük, mindenbe kérjük, mindenbe elfogadom! Menjünk a kohelyzetet meg! Nem engedjem semmi! Ez másfél, a 18 lesz. És vittünk is mindenkinek, sőt nem igazán kellett vinni, mert ahogyan meghallották a faluban élő gyerekek, hogy csoki van nálunk, megrohamozták a kocsinkat. Szívszorító egyébként belegondolni abban, hogy ekkora örömet tud okozni egy darab csokoládé. A nap legdurvább pillanata az volt, amikor megláttam ezt a kis háznak, lakásnak, élhető akárminek egyáltalán nem nevezhető kis fiskót. Amikor meghallottam a helyiektől, hogy itt bizony egy család éli a mindennapjait, muszáj volt bemennem hozzájuk. Igen. Mennyi? Van 4 gyerek, meg 2 felnőtt. Ez a helyen? Igen. Ezt nem is hiszem el. Ez nagyon brutális. És itt lakik egy család? Igen. Nincsen se fürdő, se semmi, ez konkrétan egy luk. Hát, ez igen. Ilyen teknőféle, Tudom, hogy egy borzalmasan cseki ajándék, nem nyilván ezzel semmit sem tudok most segíteni, de a gyerekeknek odaadnak. Igen. Egy kicsit sem. Ott biztosan tudok megkérni. WC az nincs egyetlen, de azt akkor hol oldják meg? Hát, oda tenni, És mennyi a segély? nem sok, 48 000 forint. És 48 000 forintból kell. Igen, fordulni. Gyógyszerokat váltok élelmiszernek, néha a ruhát szoktam hitve. 3-4 darab. Ha ilyen van is. Én magam nem is gondoltam volna, hogy ilyen rossz helyzet van néhány helyen Magyarországon, amíg el nem kezdtem így keresni olyan helyet, ahol élelmiszeradományt vihetnénk. Igazából még nem alakult ki teljesen, hogy lesz ez az egész, csak szerettem volna itt az egyházat bejelenteni, hogy van ez a program, pénzt lehet adományozni erre a célra. Készpénzt azt nem gyűjtünk, de Balogh Gábor azt mondta, hogy a szegénysegítési számlára lehet
utalni pénzt azzal a közleménnyel, hogy élelmiszerosztás. Ezzel a közleménnyel kell küldeni, és akkor ez arra a célra lesz felhasználva. Fülöp Andris azt mondta, hogy a vállalati kocsijával elmehetünk valamikor március elején. Majd kiderül, hogy pontosan hova megyünk. Valószínűleg majdnem kizárt, hogy ebbe a faluba mennénk, mert itt túl sok szegény ember van ahhoz, amit mi ki tudnánk most elégíteni. De egy másik faluban azért sok helyen vannak szegények, sajnos. Tehát az az adományozás gyűjtés, ami most lesz, az nem erre a célra fog fordítani, az az egyháznak lesz. De erre a célra pedig akkor a Balogh Gábor számláján gyűjtünk. És még annyit szeretnék elmondani, hogy szerintem a Facebookon ezt ne reklámozzuk. Ugye Jézus mondta, hogy ne kürtöltessünk, hogyha jót akarunk tenni. Úgyhogy ha esetleg valaki ismerősöd van, akinek személyesen elmondod ezt, mert tudod róla, hogy szeret adományozni, szeret segíteni, akkor az úgy jó, de kérlek, hogy ne reklámozzátok ezt ilyen közösségi médián, hanem úgy maradjon amennyire lehet így köztünk. Úgyhogy hát köszönöm, egy idézetet írtam ide ki, hogy a szegények mindig veletek lesznek, és bármikor jót tudtok velük tenni, de én nem mindig leszek veletek, ezt ugye Jézus mondta a Márk 14:7-ben, úgyhogy ha azt gondolod, hogy ez a bármikor, az akár most is lehet, akkor szívesen vesszük a pénzfelajánlásokat, és a részletekről majd, hogyha valamire még szükségünk lenne, akkor azt e-mailben majd elküldöm. Köszönöm szépen a figyelmet! Imádkozunk most az adományozására, amit az egyház szükségleteire gyűjtünk. Drága Istenünk, köszönjük neked azt, hogy van miből adnunk, és tényleg jó ezeket a képeket látni, mert lágyítja a szívünket, meg észrevehetővé teszi a szegénységet a világon, és imádkozom azért, hogy a Stefánnak ez a kezdeményezéshez jó mederbe terelődjön, és jó célokat szolgáljon ki, hálásak vagyunk az ő szívéért, segíts, hogy minket is adományozásra és segítségre indítson. Imádkozunk most ezért az adományozásért is, hogy tényleg az egyházon belül és a köztünk lévő szükségleteket ki tudja elégíteni. Hálásak vagyunk azért, hogy össze tudunk jönni, van a hely, ahol istentiszteleteket tudunk tartani, különböző dolgokat tudunk csinálni, rendezvényeink lehetnek. Imádkozom azért, hogy tényleg a legjobb helyre menjen és a legjobb szükségleteket töltse ki. Nagyon hálásak vagyunk neked a fiad nevében. Ámen. És néhány bejelentést szeretnék elmondani, míg összeszedjük az adományunkat. Ugye jövő héten vasárnapra szeretnék mindenkit visszahívni istentiszteletre. Reméljük, hogy a járvány egyre lejjebb megy, és egyre többen tudunk majd itt összejönni, de ugyanakkor imádkozzunk a betegeinkért is, és beszéljünk is velük, tartsuk bennük a lelket, hogyha esetleg valaki elkapta a járványt. Bibliakörvezetők találkozója lesz ma, ugye erről lesz úgy tudom egy Zoom link is, amit David ki fog küldeni, hogy nem mindenki van itt a bibliakörvezetők közül. És lesz egy tini diák idő Csarnok tér 5, ez a 18-tól 20 óráig 18-án. Lesz egy fiatal szülők találkozója, és a szülőknek, akinek tini gyermekei vannak, nekik is lesz egy találkozója, mert nem annyira tudok tini szülőkről itt az egyházban. Így van. És 20-án pedig szintén vasárnap istentisztelet a Lurdi házban. Szóval, igen, és jövő vasárnap, bocsánat, ezt elfelejtettem mondani, hogy az istentiszteletünk a Facebookon lesz. Lehet, hogy termünk nincsen jövő hétre. Ez nem tudom, hogy miért van. Oké, szerintem ez valószínűleg nem így van, tehát az az első sor, ami ott van benne. Lehet majd az Facebookon is nézni az istentiszteletet, de itt leszünk, jó? Oké. Szóval maradjunk annyiban, hogy lesz istentisztelet itt is, jó? Oké. Szóval most álljunk föl még egy utolsó énekhez a mai istentisztelet végén. Az Úr a hatalmas Úr című éneket fogjuk énekelni. Az Úr a hatalmas Úr kivár, az egeken túl a szíve, éltünk jól az Úr
a szíve, éltünk ég, az Úr neve áldassék. Az Úr, a mi szent atyánk az égből letekint ránk, és ó, ha bárki bánt, az Úr, a mi szent atyánk. Az Úr, a hatalmas Úr kíván, az egeken túl a szíve. Éltünk jól, az Úr, a hatalmas Úr. Az Úr neve áldassék a trónja, mese szép ég a szívünk. Éltünk így, az Úr neve áldassék. Az Úr, a mi szent atyánk az égből letekint ránk, és ó, ha bárki bán, az Úr, a mi szent atyánk. Ámen, legyen nagyon jó közösség.